Szabó Palócz Attila, Kismackó őkelme. Bölcsőjében ott ring ő, Kismackó őkelme. Anyukája ringatja szépen énekelve. Ha megunja a ringást, Kismackó őkelme rázendít a sírásra, jelzi, hogy felkelne. Ha megunja a sírást, Kismackó őkelme nagyra tátja a száját, mézet ebédelne. Ha megette az ebédjét, Kismackó őkelme nem keres már semmit sem, megvan a jó kedve. Hasra fekszik az ágyon, Kismackó őkelme, gügyörészik, gügyörészik, ő is énekelne. Elénekli, mit szeretne Kismackó őkelme, szaladgálni, hólabdázni, kicsit nagyobb lenne. Nem szereti a gyógyszert Kismackó őkelme. A nagyokkal üldögélni, ő csak azt szeretne. Anyukája vetközteti Kismackó őkelmét, szép ruhába öltözteti szőrmók csemetéjét. A ruháját bepiszkolja Kismackó őkelme, apukája fésülgeti, így is tetszik benne. Vendégségbe készülődik Kismackó őkelme, mackófiúk udvarolnak, a kegyeit lesve. Nem érdeklik a fiúk Kismackó őkelmét. A szüleit kérdezgeti, mikor kap kistestvért.